srácok, hajó újra járunk. Benyomtam a hangot szétváldát. Benyomtam a hangot. Köszönöm. Ne haragudjatok, srácok, hogy nem volt délután stream, de sajnos közben jött néhány elindítni való dolog, ami kicsit fontosabb volt. Úgyhogy... Szóval... Folytassuk a játékot. Né. Remélem jó a hang, és megvárjuk Peternek a megerősítését. Jaj. Arra várnak? Jó? Nektek közelebb, vagy hangosabban beszél. Oké. Na! Na, majd itt kihálálják a zenét? Nem hívják el a zenét? Jó. Na! Csapas! Mi van? Tudom. Véletlenül jött ez a tábla. Continue! Csiká! Kcsá! De ez nem jó, az meg izé. Na, hol? Hol járunk? Mit csinálunk? Merre vagyunk? Peti azt hiszeni, azt mondjam, hogy sziasztok, cincimókusok. Oké. Ez nem az a gomb. Ó, ez az a gomb. Mi van? Mit nézel? Már? Már most villany kell. De látom. És ez se jó, mert ott úgy látjátok. Nagyon. De most jó. Azt, hogyha egy kicsit arrébb izélnál, mert annak a mögötted lévő kis árnyékot kell elképzelni. Jó? Nem neked. Így. Nem meg belátsz, nem meg belátsz. De valami nézem. Hát az nem. Csak kancsalnak nézek ki amúgy egyébként. Ugye? Kancsalnak nézek ki, ahogy nézem magam kamerába. Minimálisan vannak. Jaj, gyerek. De egy kicsit ilyen kijelentett. Jó van. Na. De most viszont visszatér venni egy kicsit láttát. Csak látom. Látom. Megalul. Szűrő. Bősök van. És ez? De csücsöríts. És mondjuk csücsörítsek. Kicsit kell csak eljördeni. Meglátjuk. Oké. Na. Most, hogy így beállítottuk a dolgokat. Csiká. Jó? Csiká. Jó, tanulni fog. Na, Ludwig. Ludwig azt mondta. Akkor nézzük át. Megcsináljuk a fájdokat, hát ha fejlődünk velük egy falra. Igaz, hogy már kicsit elfelejtettem, hogy kell csinálni ezt a játékot. Mi merre, hány méter. What? Most ez mi? Térképünk van? Hol van térkép? Hoppá. És mi fel van? És mégiscsak be kellene mennem? Nem értem. De meg kéne kerülni. Megkerüljük, megnézzük mi van. Oké. Tudunk ugrálni, ez jó. Esküszöm, régen volt. Teljesen elfelejtettem. Ez a spacebar kicsit. Tarvített.
Oké. Aha, meg kellett kerülni. Jó van akkor. Csak jár. Nem bocsone. Jár. És fel. Ilyenek érik hozzá. Akkor oda onnan kéne be. Ja, innen bekúszunk. Hát, ha valami érdekes lesz benne. Oh yeah! Ah! És ott tudtuk itt. Mindjárt megnézzük, hogy is van ez a breakdown. Ja, van egy csomó ilyen szarunk. Hatvanas, ez is 60-as. A kettőtök ugyanolyan. Jó, akkor ez. Nem ezt akartam. Q. Oké. Nem valamiért nem ugyanolyan. Jó, ebből is a végéket lebontsuk. Ez. Szép. 14. Jobb az a szerintem most, mint a pénz. Amit csak biztos, hogy el tudnánk ennyire adni. Szóval... Beszéljünk olyan vicces. Alkatrész. Mi az alkatrész? Ez még rosszabb is. Oké. Aztán ugye spóroltunk 17 izét. Ja, még itt van egy kard. Ezt is fel. Eldarabolgassuk. Hát hiszen meghagyjuk, ez lesz a... Ja, passzak nekem lapát amúgy. Nem értem. Mindegy. Összemenő. Áhá. Akkor igazából erre semmit szükségem most. Szépen. Jó. Szerintem mi állom? Melyik van a kezemben? Ez van a kezemben. Ezt összehasonlítjuk ezzel. Hát ez sokkal jobb. Úgyhogy akkor ezt veszük be. Melyiket vettem el? Úgy igen. Na akkor Lungán, elvégetem. Van-e egy ja. Aha, hogy a felvillan az, hogy melyik fegyver, vagy melyik golyó kell hozzá. Értem. Ez
Megtesszük. És hogy ez a heavy. Ezt kivesszük, és akkor még megtesszük ezt a heavy-set. Repair. Igen, és megkerül. Egyelőre meghagyjuk. Na! Mi volt? Hoppá! Ekkor volt a gyors mentés. Jó, akkor nézzük ezt a hűlikét. Most ez engem meg fog támadolni? Searching for repair bay, error, Okay. navigation systems failed, unable to comply. Damage to navigation systems detected. Attempting to return to designated repair bay, error, navigation systems failed. Mm-hmm. Navigation systems have determined this location as Spacer's Choice, designated mechanical repair bay. Attempting to misdirect or confuse a Spacer's Choice mechanical is a punishable offense. Please report yourself to your supervisor. Ezt most mit kell csinálni vele? El kell pusztítani szerencsétlen? Energy. Nem. Ez a kuka üres volt. Van itt amúgy. Van, felveszünk azért még egy kis pisztolettát. Slodi. Oké. Álltak ilyen feladat? Jó lenne grúzni. Akkor pusztítsam el. Aztán. Oké. Return to Ludwig. Milyen hülyeséget, hogy így vannak elrejtve ilyen kukák, meg ládák, meg minden egyéb. Szomorú. Ajaj. Na. Gyere ide te, Ludwig. Ugye? Bring us honor, soldier. Épp az arccal. You beat that scout to scrap with its own legs? Pulled its optic cables out its head case? Ja. Actually, don't tell me. Rather use my imagination. You're a passing fair soldier, I will confess. But you are one, and the enemy is legion. What you need is an equalizer, a weapon to strike fear in their cold, mechanical hearts. Cantina, lavatory, behind one of the toilets. That's where I've kept it hidden all these years. Sharp, ain't it? The lavatory is the very last place a mechanical has need to enter. Okay. On the double, soldier. Don't want the bartender poking around in there with a mop. Mi kérdésem lenne?
Ó, hagyjuk. Panda. Nem teljesen világos, hogy miért van akkor a életesben minden csípős mellett a fészbár. És még két itt. Ah. Ah! Előre nem működik, csak hátra. Meg oldalra. Miután feltöltött vág. Most már megvan mérve. Sorry, I'll just be a minute. Wonder if the plague's ever gonna... You read the latest report? Making our quotas. If only... Új. Nothing we can do about that. Most nem kell csinálni. Nem igazán érdekel, mi van a mosdóval. Most... Így, gyerekek. És megnézzük, hogy ez mit csinál. Lopunk egy kicsit, de ez nem probléma. Legalábbis számomra nem az. Szeretek ilyeneket csinálni. De ti nem láttatok semmi. Így van, így van. Hihetem. Varázsló a izzó szabjája. Hát, igazság szerint most vettem észre, hogy van ilyen szabjám. Szóval... Így van. Mi újság veled? Remélem nem hiányoztunk annyira dél után. Igazság szerint más elfoglaltságunkat kaptam, ami így hirtelen jött is. Sajnos nem értünk a végére, egy óra előtt. Emiatt kénytelenek voltunk kihagyni a kora délutáni streamet. Hiányoztunk? Mondd, hogy hiányoztunk. De ha nem, az sem van. Akkor nem adta. Hát, így van. Most ezzel a szabjával kicsit úgy érzem, mint hogy a Skyrim-ezni. Amúgy. Azért fényes nappal kinn a teraszon nem kéne lopkodni. Eljöttük Nimály. Na, épp azon gondolkodom, hogy hogyan turkáljak a PC-ben, ahhoz, hogy meglegyen a fegyver, amire szükségem lenne. Ja, hogy mögötte van! 10 percre itt szenvedek ezzel. Hol a fenébe van, az közben mögé dugta. És picsit. Csá. Beszéljünk vele? Annyira nem akarok beszélni vele. I don't know you. Én se. Uh-huh. The unreliable, you say? Never heard of any company supply ship with that particular name. I don't know what you're about, but this here's a spacer's choice drinking establishment. We're all loyal, hard-working company folk here.
I that easy to Nem akarom read? elcsábítani a nénit. We've been having Elvégre some én is problems néni lately. vagyok. Bye! Loyalty issues, Sokat lehet, lines in hogy the vagyok, sand. szóval. I know where folk in Feljön, Edgewater majd stand. elcsábítjuk a nénit. But you, I don't know you. Rágod a földet? If you're gonna have a drink, I'd like to Jobbat ask that you érdemelt, do it drága. within the premises. Can't have you taking drinks over to those deserters. Coming right up. Igazából el akarok adni. Még a... Hiákat eladom el, rájöttem, hogy sose vezet lóra. A kölcsön. Annak nincs problémája. Hol vannak az alkoholok? Ez. Ez. Elejtjük. Ezt is. Én be! Jól van. Dolgoznál nyugodtan. Közben meg nézzél, így van. Van még valami fia? Nincs. Jé, már nekem vannak ilyen tippeljeim. Laboratory outfit. Ez a kettő, ez tök ugyanolyan. Nem számítól, hogy ez többet ér. Úgyhogy... Mind a kettő is fél. Jó, eladjuk az csópikat. Ez is ugyanaz. Ezt is eladjuk. És ez is ugyanaz. Ez négyes, hetes, ez eladjuk. Miért ér többet ez, mint ez? Azért, mert ez már kicsit használtam. Jól van. Oké. Legyen így. Hát, ez nem utána kell nekem. Mi van még itt? Van egy pár ugyanolyan fegyőkám. Mivel ezt eladom. Még ott is van egy 86-os. Ez távfűrés. Kicsit szelektálunk a dolgokból. Mondjuk a lapát se kell szerintem. Nem kell nekem lapát. Jó. Mondjuk. 86. A súlyom. Ja, összesen ennyien van. Akkor ennyi elég. Van. 4. Oh, I almost forgot. Play.
Go ahead. Na, most már nem lehet elcsapítani a nénit. Na jó. Azt mondja, hogy vissza kell menni a csávóhoz megint? Jó. Ezt jött a hang. Az elfelejtődik majd. Azt is elfelejtettem. Bring us honor, soldier. Csá! Feast your eyes, soldier. This here is a genuine Spacer's Choice injury customizing unit, designed to deliver a lethal blast of electrical discharge. I call it the Hand of the Law. You ever want to see a mechanical flailing around like a grounded fish? You stick a couple thousand bolts in its guts. With compliments from old Ludwig. Time's come for you to journey down into the black heart of the enemy's camp. I'm talking about the old geothermal plant. Unfortunately, the old plant lies outside my board-given jurisdiction. You'll need to get a passcode from the boss, Reed Thompson. Okay. I need you to get us the brain of a mechanical. Well, not exactly a brain. Anatomically speaking, what we're looking for is a logic module. Don't tell anyone, all right? I've got a contact. A real expert in the inner workings of the automaton. We are gonna rip those mechanical secrets right out of their circuits. Okay. Well, excuse me. What I meant was I'm going to get a contact. Didn't know I had to be all prissy about my grammar around you. Okay. There's the rub. If a mechanical breaks down, the logic module fries. So you can't rip one out of its corpse. You're gonna have to find an intact model somehow. If you die horribly, I will pour out a can of 0G to your memory. Okay. Modificación. Ojo. Mi van? Teljesen vagyok tisztában a dolgokkal. Ja, megváltoztatja. Aha, értem. Más lesz a golyója. Az felesleges nekünk. Ripi. Nyolcvan, 87, 51. Jó, egyelőre jól el vagyok. Nem láttál sem?
Akkor nem látok semmit. És így van rendjén. Mi volt ez, amit magamhoz vettem? Ez nem. Ez 93, és akkor ezt ne bontsuk. Oké. Na, akkor hol van a feladat? Itt nem számít a pásra. El fog fogyni a izém. Feltűrő szarom. De nem áll! Nem fogunk maxiket keresni. Nagyon jó kérdés. Hamarosan elfogyunk. Jó. Mindegy. Azt itt megloptam? Megloptam. Mindenképpen kéne szeretni a... Milyen boltba lehetne kapni olyat? Our place in the universe is fixed. Wow. Ez egy templom? Yes, what is it? You're an outsider. Fantastic. Vicar Maximilian de Soto, at your service. Or Vicar Max, if you're the sort who prefers brevity. I so rarely get new people to talk to. Name your poison, anything at all. Spiritual counseling? This season's tossball predictions? The quickest way out of town? Ah. Hoppá, ez nem az a gomb. Just a moment. If you... The marauders I met when I ventured outside barely... Igazából én ki akartam menni. Szóval majd visszajövünk. Aztán ezzel a küldinek a... Vajon lehet, hogy ezzel kap? Spacers? Csá! Music to my... Érdekel, hogy van. Én elmegveszik. Nem kell. A többi nem kell. Nem érdekel. Üszcsi! Na, hát kettőt vettem, úgyhogy most már lesz 4 darab olyan látfeltűrő cuccom. Legalább beszélni, de nem. Oké. Már voltunk. Ó, anyám. The grease monkey, our... Seems we've got a guest. Really now, Parvati, I do wish you'd spoken up. I do apologize. I was given no forewarning of your arrival, or I might have welcomed you at the gates myself. I'm Reed Thompson, Outpost Administrator. I cannot help but notice you are not in uniform. Yes, so it dawns on me. Seems I allowed my excitement to run away with my wits. Been a few seasons since we've had a visitor pass through. Only regulator we got is hooked up to the town transformer.
Mr. Thompson ain't liable to be keen on dismantling it. I beg your pardon. I am most emphatically not keen on any such thing. I can't let you have our power regulator. But I happen to know of another one. And I happen to know exactly how you may retrieve it without frying yourself in the process. Okay. There's a power regulator in the old botanical lab. It's mostly abandoned, so all that power is being squandered. Go down to the geothermal plant. Okay. Reroute power from the botanical district over to us. Once their power's shut down, you can have their regulator and be along on your way. I was not entirely sure how to tell you this. The botanical labs are not legally inhabited, but there are people who live there. The people living in the botanical labs, they're deserters, former workers. I need them back at their posts. I need them to come home. My hope is that by cutting off their power, you will convince those deserters to come back to town. Before you go to the plant, I want you to stop by the botanical lab. Speak to their leader, Adelaide. Tell her the power's about to go, and that it's time her band of deserters came back to town. My dad told me all about the plant. Taught me all he knew. I could come in useful. I mean, if that's all right with you, Mr. Thompson. Sorry. Ja, most nem I hesitate to lehetsz part ways with Miss Holcomb, but I cannot deny that she is talented and may prove useful to you. You will need an administrative passcode in order to enter the plant. I am trusting you with mine, and trusting Miss Holcomb to guide you if you'd like. Great! I got my wrenches and diagnosticators and hairpins and engine tape, so I'm all set. Well, I am glad to hear that. Best of luck to you, and thank you again for your help. It is a lot to ask of a stranger, I know. Később két szóval. Companion. Öksi. Van valami, amit el tudnék lopni amúgy? Hello. De itt nincs. Na. Ijesztő vagy egy We kicsit. better clear out of Mr. Thompson's office before we talk. Azt mondom, és milyen feladatot is csinálni? Hey, ma'am, can we talk? Sorry. Can we talk? Yeah. Sorry. You just want to get out of here. And you likely don't want to tag along like me. It's just, Mr. Thompson has his own view on matters, on account of it's his job and what all, but that's not the only side of the tale. To Mr. Thompson, a person's a gear. It does its job quiet-like. If it squeaks or stutters, it gets replaced. The deserters are decent folk. I knew some of them before they left. Life's hard here, especially for them that don't fit in so well. We're one big Spacer's Choice family, but every family's got the one the rest whisper about. Mr. Thompson's aiming to take away their power. They'll have no lights to see, nor heat to cook. They'll be at the mercy of marauders, or worse. I think you should talk to the town's vicar about it. Max, his name is. Thanks, ma'am. I just think when you gotta make a decision that'll hurt somebody, it's best to think on the right and wrong of it. That's what my dad used to say anyways. Oké, szóval ez a Reed egy rohadt nagy seppel. És leszárja a népet. Ezért beszélünk majd ott a ügynökségnél. Miért van ő
Ó, ezt is kell elvitni, nagyszerű. Ha most itt megyek, akkor megbeszéljük ezt a Vikárral. Bárki is legyen. Nem tudom, hogy felülbeszéltünk vele. Ott-e. Jaj, egy nagy csillagvizsgálója van. I've always felt weird in here. It's too clean. I have a regular service at noon on Wednesdays, if you're interested. Nem. Ah, Miss Holcomb. How rare to see you out. And with a complete stranger. Curious. This here's Vicar DeSoto. He's always offering spiritual counsel to those that need it. Thank you for the kind assessment, Miss Holcomb. I admit, I've been quite interested to make our outsider's acquaintance. What? I thought you would talk to him. You wanted to speak to me, Ms. Holcomb? Every time I've tried to engage you in conversation, you look at the floor, answer in single words, and slink away. I can't imagine what would be so grave as to drive her to my mission. What has Mr. Thompson asked you to do? Depriving them of safety from the marauders and wildlife. I can see why that troubles you. Miss Holcomb has a soft heart. Always has, if you believe the talk. They rejected the order of society and live beyond the walls so thoughtfully provided by our Spacer's Choice patrons. Does that strike you as a responsible life choice? No, nincs elég intelligenciám. Assuming your goal is to save as many as possible, then you should bring everyone together. Send the power to Edgewater and convince the deserters to return to the fold. Not if things are left to stand as they are. It's a handwritten journal. A faded blue cover with the name M. Bakono handwritten in the lower corner. I'll mark where I saw it on your map. Assuming you're serious? Thank you. If you retrieve it, you can always find me here. Okie dokie. Something you need? That's on account of how I never met her. I don't rightly know. She was in another division of the Spacer's Choice family. She worked in the Vale a few months, sorting the cannery computers. Her contract said any kids she had, expected or not, belonged to her office from the time of conception. So when I was born, I got sent here. Well, I don't know about normal. Dad said she worked under some kind of special contract. It's sensible. Dad just fixed machines. She did some kind of crazy math, high-level stuff. Better to raise me on his time than hers. You mean about the mission being too clean? I know, but Vicar says the universe is a machine, that it runs by law. Real machines have gunked up oil, scratches, and worn bits. You can tell they've seen handling, been used by folk. The machine Vicar sees is one ain't never been run. It's not for people to live in. It's something on a museum shelf, under glass. Fixing the universe is a job for somebody way better than the likes of me. Oké, megyünk. Ennyit akartam. Na. Nézzük, hogy megnézzük.
Úgy, csak milyen izéje van. Térképük csak a... Nem lehet ránagyítani nagyon. Vagyis kinagyítani, hogy a teljes mindent lássuk. Ja, ide lehet csak ja, aha, értem. Oké. Vannak pontjaim. És így. Nagyjából. Aha. Jó, ezt tett neki. Nem fogok most mire adni neki feladatot. Ez még messzebb van. Jó, oda két feladatunk is van. Tehát akkor elkezdjük ezt. Előbb azt keressük meg. Talán közelebb van. Akkor szerint itt már lepucoltunk mindent. Elég érdekes ez a környezet egyébként. Jó, azt észre se vettem, hogy itt vannak olyan gonosz idék. Akik simán megtámadnak. Oké. Most, hogy van egy idén, és kis kísérőm, társam. Gyere csak! Onnan lő, onnan lő. Gyere csak, öcsém! Ez az utolsó? Oké. Felszedjük a ciktokat. Ez mi? Ja, állok. Jó. Megnézzük, még mit lehet kidolgolni. Néhány házikó. Tetszik ez a kard. Vagy milyen. Ez a plazmafegyő. Tetszik. Jó erős. Ja. Oké. Van még itt valami? Aha. Egy üres kuka. És van egy üres kuka. Jó. Nem. Nem csak arka. Én szemedek vannak. És olvasom el a fedezetet, úgyhogy. Mindegy. Oké. Szeretné elolvasni, az nyugodtan megállít. Lesz ideje. Van még itt. Ágyikó. Mi sose hallottunk amúgy. Inkább mire lenne jó. Játék.
Jó, meglokítkeztünk itt mindent. Nem, mintha itt olyan nagyon sok minden lehetett volna csinálni. Na, nézzük a következő küldit. Igen. Ugrál! Ugrálják is csak. Szerencsétlen. Nem nézik. Egyikük vannak még. Ezek mit csinálnak? Ez egy baromi jó fegyver. Nagyon tetszik. Iszonyatosan tetszik, esküszöm. Pik-pak! Igazából egy ütés. Azt hallnak. Itt már egyszer oldott voltam, vagy mi? Lehet. Nincs kitálva. Got it. Anyag. Heads down. Na. Ja, ez fű. Jó. Gyere, kutya! Akkor is meghal. Elég kéne kerülnünk valahogy amúgy. Ugye legalább könnyedén. Nem tudom támadni őket. Most erre. Jó, van, nem baj. You got him. Még egy. Még egy. És a kutya maradt. Micsoda! Elforlattak. Hát nem lennék szegények helyében. Kicsit úgy nagyon elforlattak. Van. Meg kéne nézni, hogy állna. Kartucska. 94%. Ez jó. Megöltem majd néhány embert. I always wanted to poke around in here. Mi a szar? Oh! Ennek mi baja van? Mi banyag? Azt hittem, hogy megyünk át. Ó, itt be lehet menni. Processing. Aztán nem megelni kéne ezeket. Gyerünk. Baszki! Mi lett a csajjal? Ha most történik ez így. Pik! Megint lootok, mit nem mondjak, és elhezültem. Banyag.
Látom. Aha, értem. Szóval itt nincs olyan, hogy most odadok neki tippot, hogy húzza helyettem. Akkor marad az, hogy ez megint nem volt. Ez is nem volt. Van még 2 kardon van. És 2 ugyanolyan fegyverem. 38 pénz. Nem kell a pénz, azt már szerzünk máskor. Lehet, ez ilyen egy jó alkatrész, hogy jobban fog jönni és nehezebben találunk. Így tartok tőle, hogy ez így lesz. Ott is le lehet bontani, értem. Ezeket jöjjön meg? Aha. Okay. És csak nem olyan van. Ezzel meg sem cserélni kéne. Hú, ez jobb. Na mindegy, most akkor egyelőre úgy néz ki, hogy elég a helyünk van. Mr. Thompson said to talk with Miss McDevitt before doing anything here? Mit mondasz? Yeah, huh? Tudja, mit mondasz, srácok, mert én nem figyeltem a nényére. System in Egy kulcs. Ez ilyen nehéz kulcs, ezt fel nem tudom akkor. Oké. Valami történt. Azt mondjuk, hogy update. Az nem tetszik ebben a játékban, hogy ilyen cuccok kellenek ahhoz, hogy feltérjek ilyen dolgokat. Én egy kicsit nem tetszik. I think before Azt mondja, hogy el kéne menni.
Keressünk körbe olyan dolgokat, amiket ki tudunk rituálni. Searching for unauthorized persons. Ezt ne keressék. Here they come! Ne üssél! Baszki. Jó van. Feladok mindjárt. Hűha. Ezek aztán nagyon... Nem tudom, mit csináltam ezzel, de oké. Így. Jó. Úgy visszakaptunk, az jó. Na, valahol kéne lennie a paprikának a... Basszus, egy emelettel feljebb. Ezt megyünk egy emelettel feljebb. Not real. You're not real. És megkeresik egy csávót. Go away, Phantom. Wow, valami. Így elődünk. Jobbra. Lend steam. arra. You're liable to get scalded. You're not real. You're not real. Azonnal bejön. Leváltunk, megnézzük ezt a csávót, hogy mit csinál. Go away, Phantom. Nagyon nincs képbe a dolgokkal, úgy néz ki. Nem tudom, milyen fantomból beszélhet. Hello. Választjuk azért, meg ezt is. You're Hello? not real. You're not real. Get away from me, Phantom. Shoot. Scram. You can talk? The Phantom's never No. talked before. I knew I shouldn't have eaten that sprat raw. See? See, Higgins? This is why you must always boil your sprats before ingesting. Of course. Do excuse me. I experience brief flashes of mania during which I am visited by the phantoms of my imagination. Chester D. Higgins. The D stands for definitely not insane. I use it as a reminder. Aha. Oh, Higgins has been many things over the years. Sprat Wrangler, Mire egy Saltuna számhalmazta, critic, mint Aetherwave beszél personality, magáról. Chairman of the Board, Galactic Defender, Sisty Pig Tycoon. I've come a long way for someone who started off as a simple engineer right here in this plant. I specialized in automechanicals, drones, sentries, repaired them, maintained, upgraded, did it all from my old workroom just over in the next section. Okay. Look, I don't want to fall into any trouble with the mechanicals. If they wise up to our plans, they will come for us. With prodding irons. You know, you remind me of myself back when I was an intergalactic adventurer. I discovered a flaw. Their hostility levels were hardwired to maximum. There's no changing that, but you could rewrite their targeting protocol so they attack each other instead. Mm-hmm. Yes, that's exactly it. I see you're also versed in the noble art of mechanical engineering. There's a behavior control terminal in the other room. It should have options to change how the mechanicals act, including whom they shoot at. Oh, that reminds me. You'll need my passcode to access the behavior control terminal. Here, let me just write it down for you. Nice. Funny thing, I was working on a logic module just before the mayhem started. Security chief better. found me and confiscated the logic module. The tail. Definitely start with the tail. If you're feeling adventurous, the ears are a particular delicacy. Új. Jimmy'd opened the vending machines. That lasted a good couple of months. Eventually, I had to resort to more unconventional means of filling my insides.
Nem vagyok teljes mértékben tisztában azzal, hogy tart-e veszik az ember. Mechanicals lost their bolts. Opened fire on anything that moved. It was pandemonium. I was on cleaning duty at the time. My old boss had me scrubbing pipes when the killing started. So, as usual, I missed out. Jó, de kár, sajnállak. Jó van. Ja, ez az én csajom. Jó van. Már kezdtem megérni. Kicsit lootolgatunk még. Akkor megyünk utóta a másik oldalra. Oké, rocket modul, security sheet. Na jó. Teljesen lettem most okosabb, mint még. Valahogy megpróbálunk akkor felvenni a főninek a csodájához. Oh shit. Shit. Now reduced. Oh, bye. Ja, hogy ezek fent vannak. Everyone all right? Én jó vagyok. Processing data. Performing an aerial sweep now. Incoming! Vagy ez. Halacsaj. Resetting threat level. Tuk, még egyet. Azért. Na, oké. Megkapok egy kis kajcsit, mert amúgy szerintem van egy csomó kaján. Így van. Láttam, hogy megreparáljuk. A többi az most annyira nem kell, meg a páncélt, nem? 4-es. Felveszünk inkább egy. Mondtam jó. Így. Itt egy hulla. És visszaszereztem mind a két magukket, vagy milyen szarad. Mire fel lehet törni a tikkeket. Ó, itt van szerencsétlen. Elveszik az éreidéjét. A lőszerét. Ó, nem tudok futni. Nagyszerű. Oké, akkor most át vannak programozva. Nagyszerű. És kéne nekem megint olyan, hogy... Hely. 3 kilóval többet jövök. Light machine gun.
Akkor ez ugyanolyan, mint ez. Így van. Akkor ezt betöltsük. És ez is ugyanolyan, mint a másik. Akkor ezt is lebontsuk. Jó. És van még 3 kiló helye. Szép. Jó. Igen? Ilyen ügyesen elfoglaltad magad? És hogy sikerült? Itt erre jártunk. Van itt minden. Még egy üres. Rambogi. Izzószabjával. Amúgy nagyon tetszik ez az izzószabja. Esküszöm. Imádom. Melyik volt az, amit le kellett volna? Ja, azt akkor fel. Return to Lucy. Aha. Most elmegyünk. Nem tudom, mi van. Nem tudom, miért jöttem ide. Oké. Esetleg majd megmutathatod. Aztán mondta, hogy ő kint van most. Ja. Most ez melyik feladatom? És hol van a nő? Ja. Akkor mielőtt még lekapcsolnám, akkor még először kimegyünk. Melyik még valamiért dolgoztak mögött. Ja, az meg le van zárva. Ó, annyit nem ér. Na, megkeressük ezt a gyűjtikét. Hogy hol lehet. És mi van?
Bakkit, ezt nem hiszem el. Hol lehet ez a nénye? Egyáltalán le lehet még most szállítani neki? Egy csomó halott pipi. Robotik. Nem államunk, komolyan mondom. Hát még mindig rohadt sok kajám van. Minden súlyom. Törnöm kell a fejem, mert megint az van, hogy túlságosan sok mindent kipelek, és ezt nem bírja az ember. És amiatt én nem tudok ilyen dolgokat, hogy mi azt csinálja. Ráadásul most azon ítélek, hogy most lehet beszélnem kellett volna ezzel a nénivel. És ez egy kicsit tavar, hogy nem beszéltem a nénivel, hanem csak bejöttem, lerontottam. Én nem tudom, hogy egyáltalán megtaláljuk-e a nénit. De jó, még egyszer felvettem. Jó van. Nem tudom, milyen szárva még nálam, ami amúgy nem kell. Megint amúgy egy kilóval több vagyok, mint kellene. Jaj. Tetszenek egyébként ezek a narrációk. Csak most jelenleg azon gondolkodom, hogy vajon hol a fenébe lehet az a néni, akivel beszélnem kellett volna. Fájtalmat adom. Most töltsem vissza. Na, hova töltsek vissza? Az a baj, szerintem.
Mentünk itt egyet, aztán majd kiderül. Két autófilm, azt tudja, hogy mind a kettő, az már rosszul volt. Ez is már bent van, az is bent van. Tettenek a narrálásai. Így van, már ez is késő. Nem, még ez itt nem késő. És akkor a következő. Hol volt ez? Ez. Ez késői már. Bocsánat, ha egy kicsit. Aha. Nem, ez már késő. És akkor mondom, egyébként a rosszul néztem, mert a másik sem. Komoly dilemmába kerültem, mert amúgy szólni akartam volna a nényének. Így van. Beléptem, tehát már elfúrtam. És az előtti mentés az az, amikor elkezdtük most. Így jártunk, csináltok. Túlságosan butuska voltam. Nem tetszik ez nekem. Hát mindegy. És nem fognak szeretni. Nagyon nem fognak szeretni. Ó! Nem váltottam át. Akkor mégiscsak meg tudom úszni a dolgot. Ez mondjuk nem hülyeség, hogy nem váltottam át a küldetés. Még lehet, hogy meg tudom úszni. És oda tudom adni a nényének a levélkét. Ne legyen nagy veszekedés a dologból. Én végre még nem kapcsoltam le az áramot tőlük. Hogy kell oda? Hogy kell oda? Elmenni. Megkerüljük a félvilágot. Amúgy ne is mond. Ennék vatt a tyukrot. Tegnap láttam is, csak hát végül. Nem. Nem vettünk. Csánénye. Én is téged. Nyárdot. Answers, huh? You must be one of those philosophicals. Already got ourselves one of those. Yeah, that's us. And you can tell Thompson we're doing just fine by ourselves. If you're gonna start wandering around my camp, know that I got my sights on you. Tudom, hogy arra gondolsz, ne aggódj. Over in the hothouse, tending crop. Leesne. Enough with the questions. No offense, but I've got a lot on my mind. Mint a lorakban. Much obliged. A fák. Amik úgy néztek ki, mint a vasszak volt. Mi van? Mi ez a szexi fej? Oh gosh.
Dobunk egy gyors mentést. És ellopjuk. What do you A think you're picsába. doing? Észrevett. Got it. Just keep your fingers to your own self, okay? Okay. Don't worry. Nem lopni. Csak egy kicsit lopni. Csökkent a reputációm. Jó van. Hello, nénye. If you're hungry, there's meat turning on the spit outside. If you're bearing illness, find a place to lay your head down and I'll fetch you a poultice. Whatever your troubles with Edgewater, leave them at the gates and be welcomed here. Any questions, dear? Ja, le akarja kapcsolni az állatot. Állatot? I have been Áramot. called that, among other things. Green Thumb, grandmother, the strange old Nagyi? lady who keeps flowers. But yes, Adelaide Öreg would do vénasszony. just fine. Excuse me, Miss McDevitt? Sorry, it's just... You got such pretty trees in here. Why, thank you. You're Robert's girl, aren't you? I remember when you were but a sprout. Thomas speaks of you often. Are you staying long? You should try some of my tobaccorn tea. I brew it in an old spittoon, but it's Tobaccorn? been cleaned. Ilyen... Ilyen... Dohányrica? De jó. Reed Thompson? You here on behalf of that cold-eyed reptile? Let's hear it. What's Reed's idea of peace, then? Like everything else that comes out of Edgewater, that peace offering is canned. I and my own are living just fine out here by ourselves. He would do such a thing. The question is, why would you agree to his plans? Cannery's got a regulator. You want ship parts, you ought to rip them out of the cannery's guts and leave us be. If you're going down to the plant, you should divert power away from Edgewater and toward our end of the grid. Think about it. You'd be liberating an entire town from a lifetime of service to that odious cannery. Seems the sort of thing a hero would do. Hát, ja. I trust you will listen to your conscience. Hát nénye. Anything else I can do for you? Ja. That's not strange at all, dear. Few of us truly know where we are. The world can seem like a forest without end, and it is all too easy to lose one's way. But we must remember that being lost is the first step in discovering yourself. Jaj, csoda. This is the old botanical lab in Emerald Vale, on Terra 2. By the look on your face, I'm guessing you're not quite following me. Are you not feeling well? Ought to lay your head down if you're running fever. Nem hiszem, hogy lázam van. Are you talking about an escape pod of some sort? Where did Yeah. you say you were from? I could do without the mockery. If you don't want to tell me where you're from, that's fine by me. Is that a new settlement of some kind? I haven't get news from Okay. outside the Vale. Oh, you're talking about that old piece of folklore. Now I'm convinced you're Nagyon delirious. jó amúgy. You really ought to lay your head down, dear. Babbling only agitates the humors. You ought to try some of my purgative tea. Won't cure what ails you, but it will distract you for a spell. Maybe I do. I don't know yet.
Growing up, I heard my folks talking about the Hope. Ja, bocsánat. Always believed it was just a story we told ourselves to keep our spirits up. Listen, don't you worry about what I think. That's not important. Worry about what the board thinks of you going around talking about lost ships from decades past. Okay. You carry on about coming here from another world, and people will talk. Talk leads to questions. Ask enough questions, and the board comes answering. No, but the board may have reason to fear you. I'm listening. I am getting old, you know. These two lamps of mine are not as bright as they once were. Or I might have seen you for what you are. My dear, we are all visitors in a momentary universe. Our lives flicker in and out like the guttering of a flame. Here now, then gone. Me and mine are just carrying on as best we can, trying to live our lives in a way that does not feel wasted. A little prattling never hurt anyone, dear. You might even catch a little sense, if you listen close enough. I can't stop you from conducting your business down at the plant. I just want you to know that if you take our power away, you will have brought an end to our way of life. Jó. Szóval végül is beszéltünk a nénivel, úgyhogy megvan még mentve a küldetés igazán. Oké, jó étvágyat. Jó étvágyat. Van, igazság szerint végül is teljesítettük a kérést. És akkor gyakorlatilag eldönthetjük, eldönthetjük, hogy segíteni kell nénikének, vagy nem. Jó, van egy chicken. És be kell hozzám a chicken. Chicken. Van. Ahogy én észrevettem, tehát amit valószínűleg az elején kihagytunk, mert nem figyeltünk oda, hogy miről van szó, hogy mi egy olyan kolonizáló hajóból származunk, ami évtizedek, vagy több századokkal ezelőtt eltűnt. És most már csak egy és népmese van róla, hogy elvileg létezett a hajó. És senki nem hisz nekünk, hogy ténylegesen arról a hajóról származunk. Érdekes. Oké, akkor dobjuk egy gyors mentést.
Manual override. Jaj, ez nem az a gomb. Ja, aha, oké. Tehát a véletlenül egyszer azt, amit valahol megnyomogattam, az volt, hogy segített ebben a feladatban. Oké. Mi probléma? Csak ettől találni, hogy várva. Kell találni, hogy merre kell menni. Fantástico. Még sincs már. Aha, ez volt egy. De hogy megyek át? Nem. Ez egy mosdó. Oké. Hello? Nem bújtasz. Ezzel megint túlterheltek vagyunk. Jó, akkor édesek szerint ezt is fel lehet tenni. Hogy megyünk át oda? Ja. Ja? Oké. Itt van a másik. If we send the power to Miss McDevitt, what happens to the veil? Ez a nadoló kérdés. Something you need? Azt hittem, akarsz erről beszélni. It's the last. Azt hittem, a néni akar erről beszélni. Vajon mi fog történni a végben? Once we do this, there's no going. Excuse me, ma'am. Look, I know you want your power regulator and all, but I just gotta ask you. Do you understand what you're about to do? Nem. I don't think you should cut off Edgewater's power. I think it would be cruel. I'm sorry. That just sort of came out all at once. Edgewater's hurting. We've been losing workers year after year, and corporate hardly ever sends replacements. There's barely enough saltuna to fill our bellies anymore. But the town's got some good people in it. Decent, hard-working folk just living their lives the only way they know how. They don't deserve to be punished. That sure sounds like Mr. Thompson. If he was standing here, I imagine he'd remind us of how we're all one big, happy Spacer's Choice family. In Mr. Thompson's eyes, those deserters are still part of the Spacer's Choice family. The family must work together in order to survive. I hate to say it, but I think Mr. Thompson's got a point. Unless those deserters come back, Edgewater's as good as dead. Cutting off their power might be the only way. Miss McDevitt's built something beautiful. Somehow she's talked the ground into giving life again. It's
Plain to see she's made the Vale a better place. Fed the hungry, tended the sick. Gave a home to those that had none. But Miss McDevitt delights in Edgewater's suffering. She wants to hurt the town. Do you really want to be party to that kind of hatred? Sorry, I didn't mean to babble on like that. I felt like I had to say something. Really? I mean, wow. Thanks. No one's ever told me those words in that order. Csinálok egy nagy mentést. Csak azért, hogy legyen, mielőtt még eldöntöm, hogy na mi legyen, srácok? Leválasszuk azt a kis dizertálós tömeget a áramról, vagy inkább a várost hosszuk meg az áramtól. Remélem valaki tud segíteni ebben, melyiket választam. Na, valaki? Szeretne beleszólni a döntésbe? Nem igazán vagyok biztos magamban, hogy most megcsináljuk-e vagy sem. Valaki? Senki többet? Akkor megkapja a város. Van mentésútróval vissza tudom menni. Ha úgy adódna. Most kell ez a carrying capacity. Nem. Oké, itt van. Dobunk egy kicsit többet tájra is. Oké. Na, akkor felveszünk egy valami olyan rutit, ami valamilyen meggyőzés, vagy hasonló. Azok sem. Hogy a viharban nem. A hazugságot. Annyit nem tudom, mit akarok megszekálni. A lényeg.
valamivel kapcsolatban. De jó, megpróbáljuk meggyőzni a dezertálókat, hogy üzzenek vissza a városba. Remélem nem támadnak rám. Ugye nem így tárolok mindenkit. Melyik a másik feladat? Ez is ugyanaz. Oh, that's Thomas. He used to follow me around before he left the cannery. Oh. Ezt meg kéne tudni őszni. Nem tudom bemenni. Bench. Ja, alleen ja, moet That's je the van. thing about growing old. Your eyes start to fail. Elsewise, I would have seen you for the snake that you are, chopped you into pieces and roasted you on a spit. This is all you're doing. Cutting off my power, killing off my garden. Without refrigeration, my food will spoil, and my flock will starve. I want to ask you this in private, away from the eyes of my flock, so they do not see me lose my temper. Tell me, why did you do it? A csajot adja. You killed my garden, destroyed my community, sentenced my flock to a lifetime of slavery in Edgewater for a power regulator. Well, shit, I wish it was personal. Go talk to Grace and Thomas. Look them in the eye and tell them their life here is over, and the only thing left to do is go back to Edgewater. This is now your responsibility. And you tell Reed Thompson that I will never return to Edgewater. I would rather die among my flowers than live under his management. Oh. My son worked in that cannery. When the plague started coming, he was one of the first to fall sick. We had a store of medicine locked away, but Reed refused to treat him. Said my boy didn't deserve treatment. Said the medicine would have been wasted on him. So I buried my boy in the cemetery, gathered my belongings, and left. That's as much of the story as you need to hear. You offering to cross Reed off, huh? This some sort of twisted reparation for what you've done? Or you just looking for a chance to sow some chaos? Kill Reed if you must, or talk him into leaving if you can. He and I are not sharing the same four walls together. Tell Reed that I can make his people healthy again. I can end their plague. Start a new garden right in the cannery. 3 square meals for every man and woman in Edgewater. Tell him how I've made the Vale bloom again. The soil has whispered its secrets to me, and I alone know how to breathe life back into the earth. No. The secret is human corpses. I've been grinding them up in my fertilizer for years. Marauder, worker,
don't matter much to me. The human body is rich with nutrients. Hát igen. I have got a means to cure the plague, and I will not share that cure until Reed leaves town. Those are my terms. Okay, maybe. Bocs, néni. Look at that. Hát tessék aggódni, elintézem én azt a hapikát. Aha. Előbb eltávolítjuk a csávót. Sem fogunk ilyen ítélni. Ilyennel. Annyi. Lehet, hogy el kéne adni néhányat a mondták kajából. Barbársó, Santina. You're not a big drinker, are you? Town's been humming with... Coming right up. Én vagyok. Én adom a szalatot. Még ilyen? Mennyire tettem? Portál. Azért nem mindent adom el, csak úgy, hogy tüzet. Na, az is arra csinálom. Szerintem ez se jó nekem. Mik vannak itt? Találjunk le. Jó. Ott a csávó. Na. Mindig nem tudok kiharcolni. Hogy kerül ilyen gyorsan mögém? Ilyen. This is a fine day, friend. Power flows through our town like a cool stream of water. I trust Adelaide's people have seen their way to reason. So, when can I expect them back at their posts? Sure. Then we are at an impasse. Stewardship over this town has been entrusted to me by Spacer's choice. I am not perfect. I have made my share of mistakes.
but I have done my best for this town. Majd itt meglássuk. I'm a Spacer's Choice man. My father was a Spacer's Choice man. Edgewater may not look like much to some buttoned-up freelancer, but it is my home. I don't believe you. Plague's a reality of life. Best treatment is a good work ethic. You are disparaging our parent company, and it is not appreciated. We are a Spacer's Choice Saltuna cannery. We eat Saltuna here, and only Saltuna. Boy. I don't understand. You say Adelaide's growing her own food, but that should not be possible. The soil's gone sour. Company said as much. Our own botanists couldn't grow decent crops for us, so the company got rid of them and shut down the greenhouse. You'll excuse me for being skeptical. How exactly is Adelaide growing crops in barren soil? If Adelaide's found a way to feed her people and cure the plague, then she deserves this office more than I do. I won't stand in her way. De még jó, hogy My meg life tudom here is győzni, ended. meg tudok hazudni neki. Give me a little time to settle my affairs. I'm sure Adelaide will be glad to see the back of me. A couple months ago, I might have put in for a transfer. It's a big colony. Spacer's Choice has other towns. Now, I couldn't show my face in any of them. No such thing as an honorable resignation. Suppose I could find a place outside the walls, or put in for early retirement. I don't know. I could see myself lasting a week. I do. Adelaide's found a cure for the plague, and she knows how to tend to crop. She's what this town needs. I have always tried to do right by my town. It has never been easy. Oké. Közcsi. Puszcsi. Csávó az elég könnyedén feladta. Ezt a hazudni a pofájába, de még jó, hogy tettük egy kicsit arra a hazugságosra. Nem biztos, hogy így jártunk volna. Van itt ilyen régiós nyelven is. Jó tudni, hogy én voltam véve. Ezt tudtam amúgy a térképet, mikor csak én voltam véve. Azt tudtam legalább le fog esni egy kis idő. Na, nénye! Megtéltem azzal a csákóval. Szívesen vár téged vissza. Look at that. The snake's come back. I never thought I'd see the day that Reed Thompson abandoned his post. Suppose we all have a breaking point. Suppose it's time our flock made our way back to Edgewater. We must tend to what remains of the town and carry on with our lives as best we may. You're vexing to me, you know? Injuring us with one hand, helping us with the other. Here, I'm giving you something to leave us be. It's a ransom, you understand, not a reward. You're telling me you did all this just to put me in charge of Edgewater?
Stranger, you are some kind of twisted. I might turn that old cannery into a garden. Got ourselves a whole cemetery bursting with bodies. I need some time to gather my personals. Long walk back to Edgewater. Got a considerable burden to carry. Nice. Akkor, mi van most hátra? Jobbik, és visszaütik. És rúgtam. Csak sikerült kihagyni a dologból. Never seen the Vale lit up like this before. Bang up work, soldier. You're a credit to your uniform. Oh, that reminds me. Gotta look into getting us a uniform. So this is it then. The key to humanity's victory over the mechanical hordes. I would reward you with the gratitude of the Resistance, but I'm guessing you want something tactile. So here's a couple bits for your trouble, and a little something to remember me by. Ó, ennyi volt? Köszi! Most már nincs is szabadon ellopja. Mindent elloptam a csávótól. Előbb visszavisszük a könyvet, hogy a másikhoz. Aztán visszamegyünk a kis hajónkhoz. Somehow, got my sights on you. Okay. It's a fine new day in Edgewater. The cannery hums, streetlights and faces glow. I suppose this means the two of you were able to sort out the matter? The greater good can be difficult to determine. None of us can know the effects of our decision in a year, or 10, or 100. Take comfort in the fact that your choices are always, ultimately, in line with the grand plan. From our own graveyard, just outside the gates. And Silas had not even an inkling. What do they pay the man for? He spends all day digging graves, Vicar. Sir. Sometimes he's got to sleep. Yes, of course. My reaction was unreasonable. I'd need to give it careful consideration before answering. If it does improve the soil, it would seem to be a benefit overall. Once the spark of life is fled, the mortal form is but unanimated matter, comprised of the same elements as the rest of the universe. We inter for the comfort of the living, not the benefit of the dead. While distasteful, I would judge Ms. McDevitt's actions beneficial to the greater good. Only to the feelings of the living. The dead are no more concerned with their corpses than a snake is with the skin it shed. The greater good is to tend to the needs of the living, not the dead. I've never seen you before, and there's been no paperwork indicating a transfer. Half the time it's wrong, but a new worker without paperwork? Unheard of. Also, you lack the distinctive worker gaze. Usually either a deadening behind the eyes, or in some rare cases, a wild-eyed frenzy, like a trapped animal. Pretty universal here, except for Ms. Holcomb, who for some reason doesn't seem to have much to say to me. Isn't that right? It's just... there's more to it all than numbers. Sorry. Oh, nothing could be further from the truth. I'm simply bemoaning the level of spiritual awareness in this town.
Yes, but there are few who hear me in this miserable place. I must double my efforts to elevate my flock. These are good, hard-working people here. Yes, and thank you for pointing it out. It is wrong of me to succumb to distress. This place could be so much more, and I will continue in my quest to make it so. Na jó, már nem ennek kellett ilyen spirituális szöveget van. Megint nem az a gondolni kellett. Mi van? Most ezt hova kell vinni? Hát, hogy gyorsabb. Elütözök. Azt hittem, annak a csávónak kell visszavinni. Wow! Ami nagyon jól néz ki. Mit? Úgyhogy igazából ez nem is úgy volt, amit megtaláltam. Basszik. Hát a produkciónak tart. Ezt eltörjük. Üres. Ja. Van még itt valami, amit meg lehet? Nincs. Van. Mindig vannak célpontjaim. Oké. Elfutunk, hát nem vett észre senki sem. Nem akarok csatába kerülni. Tök jó, hogy a néni az még egészen sokáig fog szeretni. Mégis remélem. Any progress on that matter we discussed? Yeah. Wonderful. This is fantastic. Well worth all the sacrifices I... Wait. What the fuck is this? Is this French? I can't fucking read French. It's a law-forsaken joke is what it is. French. Ha! I was so high and mighty, preaching to the yokels about following the plan, while fighting it at every turn. Well, yes. But I assure you, it was not for personal gain, only for the greater good. I've spent my life searching for the keys to unlocking the secrets of the universal equation that underlies the plan. I had hoped this book held some of those answers. I became so desperate, I even got myself assigned to this plague-ridden backwater to find the damn thing. All the time and suffering I've spent. Wasted.
Bakono, the author, had some interesting theories about man's perception of reality that I thought could be applied to our attempts to decipher the plan. Unfortunately, he was also one of the founders of the Philosophist school of thought, so the book is banned in this colony. Philosophism's a false religion that stands in contradiction to almost everything we know to be true. They believe all is chaos, in stark contrast to OSI's belief in the plan. But most of the philosophist perversion of Bakono's thoughts came more than a century after his death. The story of my life. Most lay people are not aware of this, but we've not discovered any new insights into the plan for a long time. I had an idea that we should welcome the truth, no matter where we found it. I had the worse idea to share my thoughts with a superior. And that's how I ended up assigned prison duty, where I was fool enough to let an inmate bend my ear with stories of an original Bakono journal. But that's neither here nor there. What I need to do now is to find a translator, obviously. But to do that, I'll first need to secure transport. You have a ship. Perhaps I could make myself of use to your crew. Certainly. I already gave you most of my money, but I can offer you free spiritual counseling, and I'd be happy to watch you back. I'm pretty handy with a tossball stick, or any blunt instrument, really. I'm also a passable gun hand, if it comes to that. I can usually talk my way out of conflict, though. Oh, I'm fairly competent at hacking computers as well. Fantastic. I promise you won't regret this. Jorah's gonna miss you. Folk here always had good things to say about their vicar. Thank you, Ms. Holcomb. I'll be glad for the change of scenery, and to leave this place behind. It is my esteemed pleasure to serve as your crew vicar, Captain. Ja, hogy mind a ketten jönnek velem. Olyan hittem, hogy csak egy ember lehet velem. Fantastico! Jaj. Bocsánat. Bocsánat. Menjünk fel a pára kibőtve. Aztán... miért még ez a befejező benítéssel? Most nagyon benne vagyok ebben a egykezés kétkezésben. Ugye? Oké. Most akkor ez egy egykezes kard? Így van, ez egy egykezes kard, tehát én még berakhatnék egy másik egykezes kardot. Most ez mi? Én nem tudok berakni egy egykezes kardot. Rá. Mi értelme van az egykezes kardnak, ha nem lehet még egy egykezésit beletenni? What? Mindegy. Mehetünk a hajó. Nem értem.
Érzitek, valamit kell? Ebben a dologban? Is this your ship? Oh my stars, she is just so handsome. Does she have a name yet? What's her drive model? Oh, gosh. Listen to me babbling. When I was in Edgewater, I dreamed of flying on a real ship, working on a real engine, belonging to a proper crew. I'm the only decent mechanic Edgewater's got, but every time I think of going back, I get this sinking feeling. Well, it's kind of you to say that. And you're right. I wasn't happy. I want to ask you something, and you can say no. But can I come with you? I could tend to your engine. I know my G-valves for my catalyzers, and I can keep your ship singing. And if you ever need a pair of eyes watching your back, I can do that too. What do you think? Yes! I mean, thanks. You won't regret this, ma'am. Captain. I can call you Captain now. Ha! I got a captain. Kis csaj, ez nagyon kész van. Csúcs. Oké. Well done. Captain, I have detected that Edgewater's power supply is now optimal. I applaud your willingness to invest your time in the local community. What can I do for you, Captain? Do you know how to install a power regulator? Outstanding, Captain. Your aptitude for engineering will prove invaluable in the event of another catastrophic engine failure. Our engine room is located behind you. Across the cargo bay, up the ladders. Okay. Most már 2 újításunk van. Szóval haladunk. A varázslót meg csak azért értem vissza rá, mert nem tudtam, hogy ha már egykezes, akkor nem 2x egykezes van, csak egykezes van. Szóval, de amúgy nagyon tetszik ez a fegyver. Ez jobban tetszik, mint a másik. What can I do for you, Captain? Beraktam. All systems are operating within acceptable parameters. I am prepared to bring the unreliable into low altitude orbit. This should prove an adequate test of our flight capabilities. Okay. Mehetünk. Wow! I received a communication request from Dr. Phineas Wells. Aha, there you are, hale and hearty, and captain of your own ship. I see you're putting the unreliable to good use. Shame about her former captain. Horrible way to die. How are you feeling, by the way? I lost track of you in that cave back there. Experiencing any, unnatural drippage? Perfectly normal side effect of thawing, I assure you. Uh-huh. What you saw in Emerald Vale is happening all across the colony. Food shortages, lack of supplies, and basic necessities. We're dying. The chairman, the minister, and all their lackeys on the board are to blame. The Hope has some of the brightest minds Earth ever sent us. If we can revive the Hope's colonists, they can help us undo the board's mistakes. They can help us set things right. You need to get to Stellar Bay on Monarch. I have contacts there. They'll help me, help us, find the chemicals to revive your fellow colonists. Gladys Kelly, lovely woman, runs a cozy little black marketing outfit on the Groundbreaker. She can get you a nav key to land on Stellar Bay.
Excellent. I'll send her a wireless. Let her know you're coming. By the way, I gave Captain Hawthorne a disguise apparatus of my own design, cutting-edge technology years ahead of its time. I call it the holographic shroud. I'm sure it will prove remarkably useful to you. You'll find it in the captain's quarters. Excellent. I'll contact you once you've found a way to get to Stellar Bay. If you have any questions, come see me in my lab. And remember, don't trust the board. They'll try to win you over with promises of wealth and power, but it's a lie. The board's only interested in filling their own pockets. If we don't put a stop to them, they're going to run this colony to the ground. Transmission ended. If you are ready to depart, please select a destination on your navigation terminal. Oké. Hoppá. Mi volt itt az feladat? Ide felejtettem azt eltenni. Az a mogorva fickó az, aki személyeztet minket az alatatásból. Csak szóval. És ő az, aki elindított az utunkon. Már. Ez egyen feljebb van. Erre nem is voltam. Most ilyenek lesznek majd? Vörös körül? Ja, az csak az egy volt. Oké. Ó, kaptam egy mellékküldit. Milyen régió? Oké. Akkor most ehhez a izéhez kell menni? Jó, hogy ide be tudnánk tenni dolgokat. Aha. Jó, egyelőre nem tudtunk bemenni, és van helyünk. Elég.
Azt mondja, hogy ennek a feladathoz terítben hogy mindenket fölteszi. Jó, megnézzük ezt. Attól még mogorva így van. Arrived at Phineas's orbital lab. Okay. Furé. Érdeketten jöhetnek vele, nem tudom. Hello? Can you hear me? Hello? I'm just securing my ongoing experiments. And securing myself. Mind the mess. I haven't had a visitor since... in fact, I've never had a visitor. Aha! I see you found my portable molecular compression device, better known as a shrink ray. Find a target, point, shoot. Your target will shrink down into a manageable size, whereupon you may commence beating them to a pulp. Oh, yeah, it doesn't Way to try on a marauder sometime. What? Oh, thanks. Right. Amúgy nem akarok veled beszélni, szóval most én elmegyek. Véletlen volt. Nem beszélek veled. Megint megszerezzük a másik zupi. Zupi fegyver. Ó, de legalább jó gyorsan tudni a néni. Mi? Mik vannak? De mit fogunk tudni venni a izére? Oké, akkor mehetünk. Yeah. The groundbreaker has approved our request for docking, Captain. You're free to disembark. Can we talk? Wow. Hey, Captain. I heard that Groundbreaker's got a real good engineer. A lady named Junlei Tennyson. Yes? I was thinking that maybe I ought to meet her. If you got time to swing us by, I mean. I don't got much experience fixing actual spaceships. I bet you a can of Borston beans she could teach me all manner of stuff. Okay. Thanks, Captain. I'll be sure to make it worth your time. Did you want to talk about something else? No. Oké, a kis csajjal akkor találkoztatunk a fenton. Ja, tudja, hogy kell összeszerelni a hajót, az nem árt, hogy talán. Tényleg. Akkor itt betesszük elsőre. Just checking your ship's manifest. Smells like grease and unwashed. Captain, if I could trouble you for a moment of your time, while we're on the groundbreaker, I may have an idea for how we could find a translator. I've been thinking on that. There's a former infamous philosopher scholar who fled Terra 2 some years ago. He's an expert on Bakonu. He's also who told me of the journal's presence in Emerald Vale. If anyone in this colony could translate that book, it would be him. Yeah. That's a good question. Fortunately, we're in the perfect place to start. This is where I'd go if I wanted to get off Terra 2. Great place to pick up a ride to Hephaestus, Scylla, even Monarch. All I need is access to a data cartridge from the security terminal. Their easily hackable system keeps a registry of all crew manifests for both arrivals and departures. I'll comb the last 6 months of departure manifests to track the Philosophist's off-world destination.
Thank you, Captain. Jó, akkor most már ki? Elég tőlünk van. Elég jó. 70. Ó, ez közelebb van. That's not the point. This halfwit just knocked out one of my workers. Yeah, with a toss ball stick, I... Hey, no offense, but I don't think this walking saltuna can's gonna appreciate you interrupting. Keep talking, Millstone. See what happens. Now's not a good time. I'm dealing with a problem here. Okay. So, go space yourself. Problem solved. You must really want it trunching through your teeth. Do what you want. I'm done here. Whatever you heard, it's all true. I had this foreman, right? Guy never liked me, always trying to get a rise out of me. But I keep my chin up, right? Be the bigger man, I tell myself. He's a Spacer's chosen man, though. So when the Chosen beat my Rangers the other night, my foreman comes swaggering up with his head full of boasting. That's when I broadsided him with a tossball stick. Yeah. Look, this was a long time coming. Guy thinks he can push me around because he's some sky-high foreman, and I'm just a back bay's dock worker. Well, former dock worker. Guess I just tendered my resignation. Aztán mondta, hogy őt is fel akarjuk Enjoy my venni. freedom. Scrounged together enough bits for a 0G. Other than that, can't say as I do. Hey, not for nothing, but I saw you wander out of that ship over there by the dock. Wouldn't happen to be yours, would it? Captain of the Unreliable. You're like something out of a serial drama. Hey, I don't want to talk your ears off, guessing you got places to be. I appreciate your time. Felix Millstone. Pleased to make your acquaintance. Csá. See you around, boss. És akkor őt is felvettük, vagy mi? Going for a stroll around the docking base? Just arrived. Head over to customs. Wheeler needs to process you. Oh. That's quite the impressive list of infractions. Ha! I wonder what that fella did to get there. Customs and inspection, right this way. És itt is le van tiltva. Leszarok. Nem értem, miért van letiltva. Miért nem enged venni? Identification, please. Captain Hawthorne, you said. Let me apologize in advance. I'm about to ruin your day. According to your ship's record, you've been flagged by the board. Your ship will be impounded until such a time as they see fit to lift it. But we've hardly been out of Edgewater long enough to get in trouble. Well, isn't this wonderful? The captain's done something to get on the board's bad side. Now, hold on. This isn't the end of the world. Probably. You'll want to take it up with Udom Bedford, our board representative here on Groundbreaker. Ciao, His office is located along the starboard wall of the promenade. Shines like a Byzantium commode. You can't miss it. Vagy olyan helyzetben, hogy ezek a birodalmiak szerették volna. Access to that information is above my pay grade, and I've turned down 3 promotions, so it stays that way. I shouldn't be mentioning it, but what the hell? This here, impounding your ship, it doesn't happen much. The board knows we don't take kindly to their interfering in our operations. If I had to take a guess as to why, you must have riled up someone important. You take the starch out of them, well, you won't hear any complaints from me. Oh, and if you're headed that way, would you mind doing me a favor? Persze. Wanda Dorset over in sickbay, tell her the shipment's not in yet. It's not coming in anytime soon, and if she'd be so obliged to get off my ass about it. Okay. Much appreciated. Nem fogom. Is there anything else I can help you with? Okay. The fence. You'll find her in the rest and go, on your left when you enter the promenade. Make sure you bring an empty belly. Okay. Maybe. Most of the shipping traffic in the system passes through Groundbreaker. Every couple of months, we even get a big interstellar freighter. 2 biggest operations are the board,
That is, Halcyon Holdings and Sublight Salvage. But there are independent operators around the promenade deck. Most of those jobs are going to take you off station, though. Okay. All right. Be seeing you. Nem akarok beszélni többet velük. This is it. Security. I can check the departures registry to find out which crew the Scholar shipped in and out with. És akkor ez most hogy működik ez a... Ja, ez az a fegyver. És hol van az a tudsz, ami felteszek, akkor jó leszek. Remélem automatikus. Terminál, de hol a terminál? So far as you know, I'm not drinking on duty. If you got a complaint, file it at security. If you're not crew, you're little people. Így. Az igen. Ne értegessé a csajci. Nicely done. Hoppá, ez nem az a van. Ja, az... Húsját. Dobunk egy manuális mentést is hátra. Ó! Ó! Értem. Hogy akkor most már... Mi? Mi van? Most már van egy ID-nk, amivel mi most itt szabadon gazdálkodhatunk. Tetszik érteni. You're the new hire. Nice to meet you. Mi? Igen. Ha? Hú, öreg, pedig én ki akartalak lopni. Ki akartam rabolni. Észreveszi, ha az orra elől veszem a lejtét? Nem. Ezt nem fogom fel. Húha, baszki. Nem tudom, hogy mennyi van hátra abból egy évből. Most ez miért megy ilyen nagyon? Várjatok. Én ezt nem értem annyira nagyon. Nicely done. Ja, ennyi volt? Akkor most megtudtuk, hogy hol van az ember?
Mit ítél? Ne ítéljetek. Te jó, hogy elhoztuk azt a szart. Oh. Na. Lehet is ilyen. Ha. Mi? Valaki valamilyen gépszarában egy néz fölfele konkrét. Remélem. És a csaj volt, hogy az állatok egy kötnek pasztályt. Hát amúgy ő a kötnek pasztályt. Nem. Az nem. Magdiányos. Magdiányos megjött. Nem amúgy, mert egyel felett egy van. A matizos csajnak a hapiában. Mondjuk a hapi nem láttam mostanában. De a két gyerekről. Azt még minket baszogatott a múltkor, nem is minden. Ilyen? Na srácok. Megvan a mai magdiányosos sztorink is. Peti épp azt mondja, hogy a felettünk lakók azok most nagyon nagy csatában vannak. De jó lesz, hogy séta sebességet neveljük. Nagyon, nagyon. Ugye az a csávó volt, az, aki múltkor lejött hozzánk, hogy közölje, hogy nem kéne éjszaka még veszekedni, meg minden, az közben nem is mi voltunk, hanem az egy lépcsőházzal arrébb lévő, akik amúgy ugye falszomszédok. És így ártósan felhallatott hozzájuk, azt még azt mondta, azt merte mondani, hogy mi voltunk. Nagyon felidegesített is. His name is Reginald Cheney, and he joined a sublight salvage crew. Only he's not listed on the return manifest. Yes. Here. There's a domicile on Monarch in Fallbrook, rented to the same bit card he used to buy his seat on the salvage ship. I should have guessed. What better place to lay low if you wish to avoid the authorities? Kinéztem az ablakon, nyilván csinálni, én is mafiáns vagyok. És láttam, hogy a felettünk lakó csávó a csajjal. Oh, it's nothing. A csaj, komolyan mondom, olyan papucsként kezelt a csávó, mert meg se szólalt, szóval Was a bit of a long shot, wasn't it? Lehet tényleg veszekednek. I admit it was a bit of a long shot. When you've spent as many hours as I have in contemplation of the universe's secrets, you sometimes get a sense for these things. És még nézik is. Na, mi van? Mi történt? Még a császínak odaadjuk a szárnál. Ja, akkor visszamegyünk a csávókat. Csávó küldéjét megcsináljuk. Alakulnak itt a dolgok. Van miről kétségni. Going for a stroll around the docking base? Hey there, you mind stepping back? This charming little ship's been impounded and I'm afraid I can't let you near it till it's not. I'd surely love to, but that's just not my bailiwick. You'll want to have words with our representative here from the board, Mr. Udom Bedford. His office is on the promenade. Okay. Gosh, I wouldn't dream of it. Not unless I got to, and I don't see any reason why I'd gotta. Do you? She's a good ship, ma'am. Mostly doesn't act up at all. Happy to hear it. I ain't felt so much as a tepid breeze in weeks. I hope Miss Chief Tennyson gets that fixed soon. Well, it doesn't smell as bad here as Edgewater's graveyard in high summer, so
Guess I can't complain. Either way, let's not stick around so long we all roast alive. No offense, Ms. Elson, I'm sure whatever critical problem needs fixing will get patched in time. Whew. I'm starting to feel like a sisty roast in all this armor. Have yourself a pleasant day. Háta. Ja, hogy nem tudunk bemenni. Ó! Akkor nem ezt a küldit csináljuk. Ezt a szart. Csináljuk a többi mellé küldit. Bepasszoljuk a csajt, hogy megtanulja, hogy a szart kell csinálni vele. Mármint a hajóval. Try not to be distracted by the glare of the adverts. Lots of unsavory types about. Assholes and their big interstellar freighters. One nearly rammed me on the way in. Remélem végigolvastátok. Megnéztem. Bocsánat. Have you seen this man? Reward offered for information leading to the capture of noted terrorist Phineas Wells. Report any sightings to your local board embassy. Hogy ez itt így élet. Thought there'd be more machinery. Must be. Julie Tennyson. I'm captain around here, but chief to Wow. my friends. Hope you don't mind the formal introduction. Groundbreaker doesn't see many Nem jó? visitors. Csanda? Valaki megölt valaki. Hát igen. No, it isn't. Wow. It's a mess. But it's my mess, so I'll take the compliment. Just so we understand each other, I'm the final word on the ship. The Mardits, the crew, the engineers, their family. I hope there won't be any problems while you're visiting. Utána kapta sír. Good. Don't go making trouble, and chances are you won't find any. That's how I like it here. So what brings you to Groundbreaker? I'm curious, even though 9 times out of 10 the answer's just passing through. Interesting. The powers that be paint an ugly picture of Monarch. Critters and such. Maybe someone in the promenade can get you the right weapon for the job. We see a lot of the same faces coming and going. Most of them board spies and corporate sprats. Makes it hard to trust outsiders. You seem different, so welcome aboard. What? I didn't think you just... Parvati, is it? That's a lovely name. No. What can I do for you? I was just thinking, I haven't got much experience working with actual, real spaceships, Miss Junlei. Nem, Chief kiadjuk magából. Már nem is melegítettem. Force of habit, I guess. Okay. Since you run a whole space station, I was wondering if, well, maybe you could teach me some things. Jó lenne. I could message you later, maybe? I'd be happy to make the time, Parvati. You can ask me anything. Right. In person. Sure thing, Captain. Ebben legyen a formad a videót? I'll do that then. Messages. Later. Oh, your name's pretty too. I should have said sorry. I like it. Honest. Sorry. Not a problem, Captain. Ask away. Groundbreaker's radiators need replacement parts. They're dumping superheated air into my ship. Only the board has access to new parts, and I won't let them swindle me into a corner. None. Every time I give in to the board, Groundbreaker loses its freedom. Soon there won't be anything left. I can't allow that. The board isn't helping, and my resources are spread thin. If I don't get those radiators back online, Groundbreaker, everyone aboard, will be cooked alive. Reasonable, huh? That's the best news I've heard all day. According to my grandmother's old schematics, the parts we need should be in the back bays. Hold on. There's something you should know before you go charging off.
The back bays are on a lower deck, long abandoned and a haven for miscreants now. Good. Once you've obtained the parts, we can proceed to the next phase of repairs. Okidoki. Na nézzük. Jó, hát ehhez egyiket csak tudjuk megcsinálni, szóval... Oké, akkor ez jön most. Ó. Ez a néni nagyon anyagtalan van. Itt nem tudok most lopni. This is Halcyon News. We interrupt your regularly scheduled advertising. Szóval... Ike. Armory. CNP pancake mix. Now requires no mix. Ez miért van? Akkor ezt csinálom. CNP chicken and potatoes at CNP. Azt arra, hogy megyünk fel. Sublight salvage. Hello. Their front looks surprisingly on the up and up. You reckon we can shop here, or is... I had a question about your plan, Mr. Vicar. Of course. The cosmos is generated and directed by the universal equation. Welcome to Sublight Salvage and Shipping, a legitimate business for legitimate consumers. You the one flying the Unreliable? Igen. Sure you are. Miss Lily has been expecting you. I'll unlock the door. Köszi. Majdnem. Hirtelen. Majdnem. Rátöltöm. So you're the new captain in town. I was hoping you'd make your way to my office. Saves me the work of hunting you down. Lilia Hagen, CEO and Executive Director of Aggressive Operations. I'm guessing you already know about Sublight, otherwise you wouldn't have come. A little advice. Before you start telling lies, get a feel for who you're talking to. It's nice to see the Unreliable again. Useful ship. Hawthorne was my contractor. I'd recognize that leaky boat of his anywhere. I didn't ask. I have a salvage job for someone light on corporate ties with a reliable set of wings. Olyan szemben néztél megint? Pedig volt egy szaftos kis pletykám. Just like in the serials. If you have a nav key to Stellar Bay, the job's yours. Interested? I like that initiative, but ease back on the throttle. Gladys at the Rest and Go might have what you need. If there's anything else, be quick about it. Time is bits. These days, the scrap business all but runs itself. Gives me the time to expand our interests into other sectors, where I can let my hair down. Szemét csávó az. Elvileg ő megkapta magáit. Azt mondta Peti, hogy valaki nagyon veszekednek, vagyis hát egy nő mindjárt halálra veri a férjét, vagy a hafiát. Ugye az volt az a csávó, aki lejött, hogy nem kéne éjszaka partnézni, mert ő korán kell, és nem is dolgozik a csávó. És ugye nem is mi voltunk. Nem szomszédok. De ő felismeri Petinek a hangját. Az Peti már rég húzta a lóból. Good girl. Knew you'd understand. Be seeing you. Jó, mi? Gladys. Akkor most már tényleg megyünk a Gladys nénihez. See if
Got that? Nem. You're limping a bit. You all right, Mr. Vicar? Need us to slow down? What are you implying? Nem. I am perfectly fit. De azt mondta Peter, Maybe it's just acting. hogy valaki There's no shame in being older, Mr. éppen Vicar. autóeladásban Don't worry. voltak, The captain and I'll take és care of it. néztek felfele, nem Are you videóztak. listening to me, Emperor? You can't keep me out of there. Can't It's say a I've seen you donkey. before. I take it you're a freighter captain? If you're here to better yourself, you'll have to wait. We're having a spot of trouble with our delivery service. He must be referring to Irion. I'm sure the fool's gotten himself into another scrape. I'm beginning to wonder if I'm ever gonna get my service mechanicals at this rate. I'd be grateful if you'd spare the time. We need his delivery soon as yesterday. Last he told me, he was taking a shortcut by Scylla, an asteroid in the Charybdis cluster. That's where I'd start, were I the adventuring type. You look out, though. The place is probably crawling with outlaws. Hát akkor... Megkeressük. Oh no! Ez is a hajóhoz vezet. Jó van. Akkor most már minden áram védik. Én hova kerültem? Ezeket csak ellopni lehet, basszus. Nem jó. Rizzo's lemon slap. Slap your whole family out of Ooh, can we rent an upstairs room? Hello. Bless my heart. Oh, A Jézus, oda stranger nézel come ki. knocking on a poor old woman's door. You here for a particular reason? Or did the neighbors tell you how good my sugar cookies are? Made without a single natural ingredient or an oven. Just like store-bought. Those have been the height of illegality since Stellar Bay turned their noses up at the board. You and I could be thrown to the void just for discussing such a transaction. Lucky for us, Groundbreaker's a free port. We're outside of the board's control. For the time being, at least. Now, I only have the one nav key. And they're hard to come by these days. It won't be cheap. If you find yourself lacking in the bits, I might have an opportunity you'd be interested in. Mennyi? 10,000. Oh. Well, I find I'm in need of a ship captain with a little moral flexibility. Might be this could help out the Groundbreaker, as well as earn some bits. But if you've got qualms... Do you know Edna, over in engineering? Nah. Sweet as a pea, that one. On occasion, she'll pass along transmissions I might find interesting. She sent me a recording of a distress signal she'd scraped from the Groundbreaker's comm array. Curious thing is, it came from an outpost called Roseway. And Auntie Cleo abandoned that place years ago. You've got an ear for intrigue and a nose for bits. I like that. Here's a copy of the SOS recording, complete with the coordinates. If you should find his secret worth selling, might be I could find a buyer. Corporate bigwigs will pay top bit for inside information on their competitors. The more we got the corps fighting each other, the less time they got to meddle in our affairs. Don't forget to come find old Gladys when you're done. Anytime, sweetheart.
Anytime, sweetheart. Mit felettem? Cukorkát. Nice. Na. Oké. Megkeressük most ezt a... A küldikét, minden megnézzük, amit csak tudunk. senki Borscht pockets can be microwaved in 2.5 seconds. Borscht pockets. Who the? Hey, McRed, were you expecting any company? A neighbor from above approaches our realm. Back away now. Not another step in that direction, friends. Here they come. Most miért? Something going on over there? Most miért? Oké, akkor aztán most kell egy kis... aztán most meg is ettük. És lehet, hogy átváltunk a fegyverből. Mind a ketten meghaltak, tök jó. Ennyi. Buksira. Csak a buksi. Jó, újra töltük. Próbáljuk mindenki szedni őket. Úgyse tudnak ide bebújni, ha meg bebújnak, akkor jól rácsesznek. Hol van a lyuk? Ez még tud? Ez jobb. Oké, csak gyorsabban használódik a... Egyes, gyorsan! A kurva! Ezt nem hiszem el. Remélem volt automentő. Mondjuk, amikor leérkeztünk. Ó, nem. Mielőtt még nem. Oké. Hey, McRed, were you expecting any company? A neighbor from above approaches our realm. Back away now, or you'll parley with the king. Where did that chewy gristle go? Shoot on sight, Jester! Die first. Jó van, a csávó itt van. Csávó meg ott. Oké.
Az csáp. Semmire követni. Bazd meg! Ez nem jó. Ez nem jó, az ellen. Igyekszem megoldást találni mindenre ügyesen. Hey, McRed, you expecting any company? A neighbor from above approaches our realm. Back away now. or you'll Hoppá. Watch out, Captain! Something going on processing data. Még nem rossz fegyóka. Kicsit olyan. Oh. Okay. Fine hit, Captain! Okay. Ez is megvan. Kapunk egy mentést. Ez az utolsó. Mindenkit ettől megy egytől egyik. Ki? Utolunk. Mi? Ja? Oh, nice. Smells kind of like. Megnézzük még, hogy ki van, aki lootolható. Oké. Vannak ám itten dolgok. Na, nem is volt olyan rossz. Sikerült. Kicsit. Kicsit bújogattam. Leesett, hogy a féle versek átvenni. Mint egy imént, vagy múltkor, vagy az elég. Vagy mit. Oké, szaladgálok én itt össze-vissza. Nem igazán tudom, hogy mit. Nem tudom, ezt csinálom. Mi van valami? Can you imagine being frozen for 10 years, sailing through space in a room such as this? Mondod ezt úgy, hogy én amúgy zsibernálva voltam, nem csak 10 évig. Yes, you caught me ruminating again. Guilty as charged. What's occupying your thoughts? No, hagyjál, most nem beszélek veled. Az nem hiszem, hogy hoppá!
Kurva. Hát ezt inkább... Hello. Mindent ellopunk. Igen, amerre kell, hogy a csávó lát, vagy nem lát. Oké. Szegény meghalt. Na mindegy. Ugye. Szerintem... Lehet, hogy itt lehet felmelni? Vagy itt érdemes felmelni? Nice. Van itt még valaki? Hol van? Van-e valaki? De nem is fut semmi. Ennyi csak arra. Hát találunk itt valót. De miért ne? Jó. Fantastic, we've got them. Now we can move on to cleaner pastures. Jó, van semmi gond. Hamarosan úgyis befejezzük, csak ezt úgy visszajuttatjuk. Valami, hogy itt is volt valahol egy lépcső. Does everyone get branded when they join McRed's crew? I guess I'm honored. We got another complaint. People don't like worms in their shrooms. Aw, they're just tilling the soil. Besides, they're my friends. Find a new friend. This worm fixation is screwing with my mind. Ufira. Még egyet Ufira. Nice. Azt hiszem, egy kicsit meghaltak. Oké. Kisipé. Igen. Növény. Ja. Hát remélem is, hogy nem hagy szét az örökökkel. Jó. Én úgy érzem, így kirúgoltuk. Majdnem. Igen. Most már nem tudok tudni. 91, ennyire? És megint túl terheltek lettünk. Jó. Akkor most visszataladunk a nénihez a utat. Aztán befejezzük. Legalább ez ugyan meg. You've returned, and in one piece. Igen. Color me Igen. impressed.
Good work. I'll take those. I need you to head through the large door at the far end of engineering. Take the elevator down into the machinery shaft. There's a terminal in the back. Activate it when I call over the ship's PA. And bring weapons. There's a slight mantipillar infestation. Don't worry, Miss Junlei. We'll be super gentle with the ship. You don't got a thing to worry about. I mean, aside from fires and such. I'm genuinely heartened to hear that. Thank you. Na, még vannak elérhető pontikái. És most erre gyúrunk rá. Felkészítés. Na, azt mondja, hogy kellene ki. Ez is gyakorlatilag megnézni vissza. Ez is megnézni vissza. Ezt sem tudom megnézni. Mondjuk ezt még megnézni. Hogy is van ez? Gracious. Yes, dear. Take that darling. I've got a lovely little throat. Ennyi mindenem van. Mit számítom, hogy nem tudok mindennek venni. Ó, ez van neki. Hogy a VR-ban ne venném meg minden? Ez is meg lesz. If you're here for this, what do you? That's right. És nem tudom, hogy melyiket kéne beszélni vele. How long? The board, they've all, but it won't work. Bocsánat, most ezt nem fogjuk végig várni. Chief June. Fenébe. I think. But oh. But it. Oh, you. Most ez mi? Na mindegy. Nem terítettünk inkább. Szóval, srácok, akkor most befejezzük, aztán meglátjuk, hogy mi lesz itt még. Ezt a földet hagyjuk meg. Elmentsük. És akkor holnap feltehetőleg találkoztak Petivel. 1 órakor? Csütörtök. Azt nem. Csütörtök, így van. 1 órakor? Mikor? Majd amikor találkoztok. Köszi szépen, srácok, hogy itt voltatok. Köszi ezeket a kis rövidke, iradószerű riportokat a haladásról. Szóval legközelebb is várunk, és nyugodtan összefoglalhatod így röviden, hogy mit történtek az adott műsorban. Ó, és kitől? Tőlem unbannolhatod.
tudom én, azt írja szám, hogy 3 hónapban jött. Ja? Jó, oké. 2 elutasított, egy illetőt még tabannoltál, úgyhogy akkor megvan az oka, azt mondja. Jó van. Majd megnézzük akkor. Köszönöm szépen, hogy ezt jelezted nekünk. Szóval srácok, holnap reggel, délelőtt, délután, valamikor neki vártiteket. Meglátjuk, hogy este lesz-e nekem is. Nem lesz holnap este? Nem lesz holnap este. Mi? Meglátjuk. Ja, jól tetted, jól van akkor. Jól van, köszönöm. Végtett moderátori feladataid. Na, szóval, legyetek jók, meg ilyenek. Megvesztem a hangot, úgyhogy már csak én maradtam. Szóval, akkor sziasztok, srácok! Legyen szép estétek továbbra is. Holnap találkozunk. Hali.